világbajnokság szombati bronz meccsére készül a horvát labdarúgó válogatott. Luka Modricék Marokkóval küzdenek meg a harmadik helyért. Az edzés utáni sajtótájékoztatón megkérdezték a horvátoktól, hogy szerintük van-e igazi tétje a mérkőzésnek, vagy inkább csak barátságos találkozóként tekintenek rá. Andrej Kramarics egyértelműen válaszolt a kérdésre. A marokkóiak az életükért fognak harcolni, mert ha érmet nyersz egy világbajnokságon, akkor halhatatlan hős leszel a hazádban. Mi ugyanezt fogjuk tenni, mondta a horvát csatár. Marokkó ugyan kikapott a címvédő franciáktól az elődöntőben, viszont győzelemmel fejezné be hatalmas menetelését a világbajnokságon. Az atlasz oroszlányai az első afrikai VB-érmet szerezhetik meg. A bronzmérkőzés magyar idő szerint szombat délután 4 órától rendezik, míg a világbajnoki döntőt vasárnap 4 órakor kezdik. A végső győzelemért Argentína és Franciaország csap össze.